Köszöntöm nézőinket! Önök a Sopron Televízió csütörtöki híradóját látják. Nézzük fontosabb híreinket röviden. Bokréta ünnep. Szerkezetkész a Hillebrand utcai bölcsöde épülete. Projektzárás. Befejeződött a Szent Orsolya iskola épületének rekonstrukciója. Előzzük meg a bajt. Családtagjainkra és értékeinkre is vigyázzunk a nagy melegben. Bokréta ünnepet tartottak csütörtökön a Hillebrand utcai új bölcsöde épületénél. Az intézmény 84 férőhelyes és több mint 1 milliárd forint kormányzati támogatásból épül meg jövő év májusáig. Szerkezetkész a Hillebrand utcai bölcsöde épülete. A legmagasabb pont elérése alkalmából pedig a bokrétát is felállították a létesítménynél. A közel 1000 négyzetméter alapterületű bölcsöde kiszolgáló helyiségekkel, vizes blokkokkal, konyhával, fedett teraszokkal és játszókerttel valósul meg egy szinten. A bokréta ünnepen dr. Farkas Ciprián polgármester elmondta, Sopronban fejlesztések sora valósult és valósul meg. 2019. októberében, amikor hivatalba lépett a mostani városvezetés, hát őszintén szólva könnyebb pályára számítottunk. Két év Covid, most pedig egy háborús helyzet nehezíti a mindennapjainkat itt Sopronban, de nem csak Sopronban, egész Európában is mindenkire kihat, és együtt kell, hogy éljünk vele. Mégis paradox módon ebben az időszakban fejlődött nagyon nagyot a város, természetesen már az ezt megelőző városvezetések munkájának köszönhetően is. Számos fejlesztést tudtunk átadni, rendészeti integrált központ, M85-ös gyorsforgalmi út, parkolóház, lővírusoda, várkerület meghosszabbítása a rekonstrukció tekintetében. Nos, ez a munka pedig nem áll meg, ilyen nehéz körülmények közepette sem, hiszen a kisgyermeknevelő intézmények praktikusan bölcsődik és óvodák fejlesztése, létesítése továbbra is elsődleges célunk. Ezt az elmúlt időszakban a Szarvkői utcai bölcsödét adtuk át, most éppen ebben az évben a Római Katolikus Egyház a Halász utcában épít egy új bölcsödét és óvodát, mi pedig kormányzati támogatásból több mint 1 milliárd forintból építjük itt a Hillebrand utcában ezt a bölcsödét, ami 84 férőhelyet fog szolgáltatni soproni gyerekeknek. Feltett szándékunk, hogy minden óvoda és bölcsöde kiváló körülményeket biztosítson a soproni gyerkőcök számára, hiszen Sopronban is a gyermek az első, és tesszük ezt olyan nehéz körülmények között is, mint amit most az ukrán-orosz háborús helyzet jelent számunkra. Az elkövetkezendő időszak még nehezebb lesz, mint amit mostanában látunk belőle, nem tudjuk, mi vár ránk. Sokak összefogására lesz ahhoz szükség, hogy együtt túl tudjunk lenni a nehézségeken, és én arra kérem a soproniakat, hogy ezt vegyék majd figyelembe az őszi időszakban. Mi pedig minden erőnkkel azon vagyunk, hogy továbbra is a várost fejlesszük, és mindent elkövessünk annak érdekében, hogy az itt élő embereknek a komfortzónája az még szélesebb és kényelmesebb legyen. A kormány elkötelezett a családok támogatásában. Ezért is kiemelkedően fontos a bölcsödék, óvodák létesítése, bővítése térségünkben is. Erről beszélt Barca Attila, Sopron és térsége országgyűlési képviselője. Nekünk a család és a gyermek az első, és ez nem csak egy szlogen, hanem a fejlesztéseket is erre fűzzük föl. Erre Sopron és térségében számos példát tudnék mondani. Az elmúlt években mind óvodai, mind bölcsödei kapacitásban jelentősen előre tudtunk lépni. Nagy öröm a számomra, hogy itt a Hillebrand utcában jövő májusra elkészül egy új 84 fős bölcsöde, több mint 1 milliárd forint kormányzati támogatásból, és így lehetősége lesz arra a soproni családoknak, hogy aki úgy tudja megoldani az életét és a boldogulását, az már bölcsödébe beírassa a gyermekét. Ez egy modulárisan bővíthető épület lesz, a kor minden kívánalmának megfelelően, és azt gondolom, hogy nagyon nagy minőségben tudjuk majd ezzel szolgálni a soproni családok igényeit. A fejlesztés használt a közvetlen környezetben, a Pihenőkereszti és Aranyhegyi lakóterületeken is érezhetik. Most ezzel a fejlesztéssel, ugye ezzel a zöldmezős beruházással, szerencsére ez még lehetőségünk adódott, hogy itt fejlesszük ezt a bölcsőde és óvoda befogadási vagy szolgáltatási lehetőséget, és sokat fog enyhíteni az itt élőknek, vagy a közelben élőknek az ilyenfajta igényükön. A telken belül 22 parkoló és egy darab akadálymentes parkoló szolgálja a szülők és gyermekeik kényelmét, és kerékpártárolót is kialakítanak. Elkészült a rezsicsökkentés új szabályozása. Megmarad a gázfogyasztásnál a nagy családos kedvezmény, és egy új kedvezményt is bevezetnek az egy gázmérővel rendelkező társasházak számára. A kormány bevezetett egy új tarifát is, az úgynevezett lakossági piaci árat, amely jóval alatta marad a piaci árnak.
A Kulturális és Innovációs Minisztérium helyettes államtitkárává nevezte ki Pataki Andrást Orbán Viktor miniszterelnök. A Jászai Mari díjas rendező 2012-től volt a Soproni Petőfi Színház igazgatója, majd a Prokultúra ügyvezetői posztját is betöltötte. Pataki András a minisztériumban a művészeti, közművelődési és közgyűjteményi ügyekért lesz felelős. Befejeződött a Szent Orsolya Római Katolikus Gimnázium általános iskola, óvoda és kollégium átfogó felújítása és bővítése. A 2,9 milliárd forintból felújított épület korszerűsítésének részleteit csütörtökön délelőtt mutatta be a sajtó képviselőinek az intézmény igazgatója. Sopron legnagyobb oktatási intézményében közel 1100 gyermek és fiatal neveléséről több mint 100 pedagógus gondoskodik. A 2000-es évek elejére az épület korszerűtlenné vált, felújítása elkerülhetetlen volt. Az évekig tartó lépcsőzetes felújítás során az iskola teljes egészében megújult, új terekkel gazdagodott. Mindezt az intézmény igazgatója emelte ki az ünnepélyes projektzáró rendezvényen, amelyen Filip Márk önkormányzati képviselő is részt vett. Nagyon mozgalmas éveket tudhatunk magunk mögött, és ahogy végig gondoltuk, most itt a sajtótájékoztatóra készülve, valóban több mint 10 évig tartott ez a folyamat, aminek most a végére pontot teszünk, hogy említettem, kevésbé látványosan, hiszen az ünnepélyes átadások már mind megtörténtek. Szóval azt kell mondanom, hogy minden négyzetméter megújult, és illetve kicseréltek a szakemberek. Tehát tókkal, vonóval, statikai megerősítésektől, gépészeti felújításokon át, de ami sokkal érdekesebb a számunkra, az a környezet, ahol a tanulóink és a kollégáink töltik a mindennapjaikat. Komfortosabbá vált, modernizáltabbá vált, hiszen a burkolatcseréken túl, az infrastruktúra megújításán túl, eszközfejlesztés is lezajlott, 100%-os bútorcsere, korszerű tanárik kialakítva teakonyhával, a tanulók számára a közösségi terek, eddig elzárt, nem használt, kevésbé használt tereket nyitottunk egybe, udvarokat fettünk le itt az Orsolya téren. A fenntartó Győri Egyházmegye is szorgalmazta a felújítást, melynek köszönhetően korszerű testi, szellemi, valamint lelki nevelési és oktatási környezetet teremtettek a gyermekek számára. Nagyon fontos számunkra, hogy a korszerű vagy professzionális tudáson túl azt a megfelelő lelki közeget is megtalálják azok a családok, akik ránk bízzák a gyermekeiket. Ugye elsősorban a vallásukat gyakorló családok fele kínálunk alternatívát, de természetesen úgy hívjuk, hogy mindig vannak jó szándékú keresők is, akik szeretnék, hogy valami olyasmiben gazdagodjanak az ő gyermekeik, ami esetleg kimaradt az ő szülői generációk életéből, és hát ez is prioritás volt. Amikor végigtekintünk itt a falakon, hogy újítottuk, hogy állítottuk vissza, mindenképpen meg kell említenem, ahogy említettem korábban is már, azt a Lourdes barlangot, ami egy elfeledett, most feltárt lépcsősornak a fordulójában köszön vissza ránk eredeti állapotába, sikerült a szobrot is visszaszereznünk. Tehát ezek mind-mind a külső vagy a világban élő számára mondjuk apróságnak tűnhetnek, de mi nagyon fontosnak érezzük itt benne. Az intézmény felújítása során újjászülettek az épületegyüttes belső terei, homlokzata. Lefették az udvart, amely révén bővült az aula, kialakult egy tornaszoba és egy tetőterasz is. A fejlesztéssel a korábban használaton kívüli terek közösségi funkciót kaptak. Modernizálták a gépészetet, a teljes burkolatot, kicserélték a nyilászárókat, 900 ember kiszolgálására alkalmas konyhát alakítottak ki. Az építési munkálatokon túl korszerű nevelési oktatási eszközöket és bútorokat is beszereztek. Sopronba látogatott csütörtökön Irán magyarországi nagykövete. Hamid Reza Nafez Arafit dr. Farkas Ciprián polgármester fogadta a városházán. A diplomata több városban is tiszteletét tette az idei évben, most pedig Sopron tekintette meg. Bemutatkozó látogatásra érkezett, amelynek során szóba kerültek gazdasági és felsőoktatási területen való együttműködési lehetőségek is. Gyermek, idős hozzátartozó, házi kedvenc, mobiltelefon, pénztárca. Egyiket se hagyjuk őrizetlenül az autóban, kánikula idején se. Egy felmelegedett gépjármű a szervezet számára komoly egészségügyi kockázattal jár, figyelmeztet a soproni rendőrkapitányság. Ne legyünk figyelmetlenek a nagy melegben se. Ha csak pár percre is állunk meg, akkor se hagyjunk senkit és semmi értékeset a gépjárműben. Mindig győződjünk meg arról, hogy kiszállást követően az összes ajtót és ablakot bezártuk. Látható helyen ne hagyjunk se mobiltelefont, se pénztárcát. Lopás bárhol előfordulhat, akár forgalmas területen, akár egy kiüresedett utcán is.
Nagyon fontos, hogy ebbe a nyári melegbe semmiképpen se maradjon se kisgyermek, se egy idősebb személy az autóba. Ugye tudni kell, hogy egy 30 fokos külső hőmérsékletnél a gépjármű percek alatt akár 70 fokra is fel tud melegedni, ami nagyon súlyosan veszélyezteti az egészséget, a szervezetünket. Egy másik fontos dolog, hogy akár ha csak egy percre is állunk le, mindig vegyük ki az összes értéktárgyunkat az autóból, a soha ne hagyjuk látható helyen. Ugye tudjuk azt, hogy alkalom szüli a tolvajt, tehát ne hívjuk fel semmiképpen ilyen felelőtlen viselkedéssel a figyelmet, kerüljük el a bajt. A kis állatokról se feledkezzünk meg, hiszen az ő szervezetüket is megviseli a kánikula. A nyitva hagyott ablakok sem jelentenek megoldást. A kis állatainkat se hagyjuk ilyen meleg időben a gépjárműbe, egyébként se, de ilyenkor fokozottan figyeljünk oda, és azt is tudni kell, hogy ha leeresztjük az ablakot, az sem elégséges ahhoz, hogy ilyenkor kellőképpen kicseréljön a benne lévő meleg levegő. Tehát amikor megállunk, őket is vigyük magunkkal. A tanácsok betartásával előzzük meg a bajt, szükség esetén haladéktalanul hívjuk a 112-es segélyhívószámot. Második alkalommal rendezi meg a Hofferschule Bremberg-bányán a Jamberg zenés pikniket. A rendezvényen a közönség megismerkedhet Sopron zenész generációinak legfiatalosabb formációival. ...2020-ban volt az első Jamberg Bremberg bányán. Közel a természethez, távol a város zajától. Idén ismét koncertet adnak a Hofferschule zenekarai. Az est végezetéül pedig a Wasabi Kész zenekar csap a húrok közé, vendégzenészek társaságában. Fellép az ifjak közül a TikTok, az After, a Hopes, a Timeless, a Helit és a Needle Gym. A mai világban, itt a közösségi médiában, hogyha valaki jól tudja önmagát menedzselni alapvetően, akkor elég, hogy pont egy olyan ember kattintson rá, hogy ez összejöjjön ez a dolog. Én elsősorban inkább ilyen ugródeszka zenekaroknak tartom ezeket, tehát ők már tizen pár évesen olyan szinten tudnak állni, olyan zenekari rutinnal rendelkeznek, hogy stúdióban voltak már, felvételeket készítettek, komoly színpadokon álltak. Tehát hogy ezt a göröngyös utat, amit mi korábban végigjártunk, tényleg a legkisebb kis kluboktól, ők már ezt kikerülik lehet, és sokkal előrébb tartanak. Arra, amikor mondjuk én még elkezdtem csak dobolni, ők már ezt tudni fogják. Tehát ez hatalmas nagy előny, úgy gondolom. A Hofferschule hivatalos táborzáró koncertje a Jamberg, ahol megtöltik élettel a zenészek a Brembergi Szent Borbála teret. A program a Zenepavilonnál lesz, július 22-én pénteken 16 órától. Marad a kánikula, az időjárásról bővebben híradónk után hallhatnak. Ezután Mozaik című műsorunk következik, amelynek vendége Varga Gábor jazz zongorista lesz, majd Egy hetet című magazinunkat láthatják. Kedves nézőink, a Sopron Televízió csütörtöki híradóját látták. Műsorainkat és további híreinket keressék a sopronmedia.hu oldalon. Én valamennyi munkatársam nevében köszönöm figyelmüket, viszontlátásra! Pénteken a napos idő mellett gomoly felhők képződhetnek, és egy-egy zápor, zivatar is kialakulhat. Hajnalban 14-23, délután 34-39 fokot mérhetünk. Szombaton egy gyenge hidegfront hatására délutántól északnyugat felől fokozatosan megnövekszik a felhőzet. A front előtt még délnyugat felől forró levegő érkezik. A csúcshőmérséklet 35 és 41 fok között tetőzik. Vasárnap sok napsütés várható, de élénk erős lehet az északnyugati szél.